Jaj a gonosznak, ha gyógyító fű ereje véd. Népi nevén démonok futása. Régi keresztények szerint Jézus füve. Az egyik legszélesebb körben alkalmazott gyógynövény, máig is a közönséges Orbáncfű. Varázslatos mezei csoda. Több ezer éve ismerik, mesék és legendák övezik. Hatalmas erőt tulajdonítottak neki. A kora középkorban úgy tartották, a nyári kaszálókon muzsikáló csengőfű el tudja űzni a rossz szellemeket. Nyári napfordulókon mágiák lángjában lobogott, illetve Szent Iván tüzébe is ezt a füvet vetették. Évelő növény, június környékén virágzik. Ezernyi aranysárga szirmát hegyes csészelevelek védik. Ezek dörzsölésre vörös olajat bocsájtanak ki. Hipericin nevű vörös festékanyag tartalma miatt innen származik a vérontó fű elnevezés. Szívós, jól bírja a szárazságot, bármilyen homokos talajon megél. Virágzó ágainak felső 30-40 cm-ét kell gyűjteni, és mindenképp a verőfényes délelőtti órákban érdemes utána keresgélni. Csak óvatosan szabad kiszárítani, mert törékeny. Olajat is lehet készíteni belőle. Ha pár hét után megpirosodik, akkor már jó, és szűrés után használható. Remek hámosító. Valóban hivatalos gyógynövény, depresszió, valamint szorongás kezelésére is alkalmas. Ebben a minőségben a 20. század német orvoslás nyomán terjedt el. Kutatások bizonyítják, hogy hatásos immunerősítő, része az éces betegek terápiájának és legyőzhetetlen vírusölő. HIV, herpes, hepatitis B és C vírusnál is javasolják. Teája epehajtóként ajánlott, vízhajtó, kiváló görcs és nyákoldó. Ezeken kívül emésztésjavító és savcsökkentő hatású. Ma is töretlenül népszerű a gyógyászatban, a kozmetikai termékekben, valamint az aromaterápiában. De vigyázat! Nagyon erős gyógynövény, csak mértékkel szabad használni. A kúra során kerülni kell a közvetlen napfényt. Hosszabb ideig inkább orvosi felügyelet mellett alkalmazzuk. Kivonatai a májenzim rendszerének túlzott aktiválásán keresztül fokozzák egyes gyógyszerek lebontását és kiürülését a szervezetből. Például orális fogamzásgátlók vagy egyes véralvadásgátlók szintje Orbáncfű kivonatokkal együtt nagyon lecsökken a szervezetben, így hatásuk nem biztosított. Ezért ezen gyógyszer hatóanyagok szedése mellett az Orbáncfű készítmények használata nem ajánlott.